Sziasztok! Megnézzük, hogy mi van azzal a személlyel, aki valaha a szívetek csücske volt, vagy még most is az lehet, szóval azzal az ex-el, aki még mindig a fejetekben, a gondolataitokban jár, talán még a szívetekben is ott van. Szóval megnézzük, hogy mi a helyzet az ex-el, és kezdjük is, lássuk, hogy mi az ő jelenlegi helyzete. Mi az ex-nek a jelenlegi helyzete? Mit lehet tudni az ő jelenlegi helyzetéről? Kijött az örvendezés, a bosszúság, a ház, a hűség és a bírólapja, és ez alapján nekem az jön, hogy ahol ő most jelenleg van, ahol ő jelenleg tartózkodik, ott hát nem egy nagyon mély, örömteli állapotban van, sokkal inkább az jellemző, hogy néha elvannak, máskor meg úgy összevesznek, nagyon. És ez elég régóta történhet, vagy mehet ez így, de nem akar, pillanatnyilag úgy látszik, hogy nem akar ezen változtatni, függetlenül attól, hogy megjelent a bírólapja, ami pedig a változtatásra vonatkozik, de lehetséges, hogy ugye még nem érte el azt a szintet, ez a veszekedés, ez a életkörülmények, amiben ő most van, hogy ő abból fel akarjon állni, hogy ő onnan el akarjon jönni. Tehát megnézzük akkor, mit tudhatunk meg a bosszúságról. Milyen plusz információt kapunk a bosszúságról. Hát, kijött rá a szerencsétlenség, a lelkész, a tolva és a gondolat. És mint ahogy mondtam, ez időnként nem csak egyszerű sima veszekedés, ez a bosszúság, ami itt mutatkozik, hanem ez nagyon-nagyon parázsviták, nagyon mélyreható ordítozásokról van itt szó, és olyan mélységben van ez már, hogy ő is gondolkodik rajta. Hát nem véletlenül jelent meg a bíró, tehát megkérdezzük még, hogy akkor a hűségről mi az, amit tudhatunk. Milyen információt, bizony, mi az, amit tudhatunk itt még. Kijött rá a halál, az ellenség és az özvegy férfi, és ez azt jelenti, hogy ő még tartja magát, mint mondtam, tehát ő még próbál ott kitartani, ahol van, viszont a halállal azt jelenti, hogy ezek a belső vívódásai, ami itt is megnyilvánul, bezárkózásai, azért ez csak ideig, óráig lesz meg, mert előbb-utóbb el fog oda jutni, hogy azt mondja, hogy elég volt. És lássuk a bíróra, milyen plusz információ jön itt a bíróra. Hát kijött rá a remény, az utazás, a veszteség, a betegség és a házasság. Hát ha ez a ház, ahol ő van, az egy kapcsolatot is jelent egyben, akkor itt azt jelenti itt a bíró, hogy ő abban reménykedik, hogy ez a
nem túl jól működő kapcsolat, ugye láttuk ott, hogy heves viták, veszekedések vannak, hogy ez valamilyen módon véget ér. Tehát, hogy az ő jelenlegi helyzetében ez a legfontosabb dolog, és igazság szerint a hűségre kijött a halál ellenség, és az özvegy férfi, tehát ott, mint mondtam, igazából ezek számomra azt jelentik, hogy csak az idő a kérdés, a befejezés szinte előre megjósolható. Jó, lássuk akkor, hogy az ő gondolatai ennek a valaha szeretett kedvesnek a gondolatai mi körül járnak jelenleg, mi az, amiről ő gondolkodik, miről gondolkodik ő mostanában, mi az, ami az ő gondolatait lefoglalja, miről gondolkodik ő mostanában, és még egyet. Hát kijött az ellenség, az üzenet, a bíró, a lelkész és a házasság. És elképzelhetőnek tartom, hogy ez egy valóban törvényesített házasságról van szó, ahol ő most van. És ez esetben a bíró lelkész és házasság az azt is mutatja, hogy ez egy mély elköteleződés, viszont nagyon sok problémával jár, és ő nagyon gondolkodik ennek a mély elköteleződésnek a valódi tartalmán. Az ellenséggel és az üzenettel jön az nekem, hogy ő nagyon megvív, csatákat vív magában, a saját gondolataival, a saját hitrendszerével, a nézeteivel vívja meg az ő csatáit, és érzi azt, hogy neki itt döntenie kell, előbb-utóbb. De mit jelent itt az ellenség? Megkérdezzük itt az ellenséget. Kijött rá a halál, a tolvaj és a szerelmes nő. Na, ez olyan, minthogyha azt mondaná a lap, hogy azzal vannak neki problémái, hogy vége szakadt, egyszerűen őt meglopták az ő érzéseivel kapcsolatosan, mert vége szakadt egy érzésnek, egy olyan nővel, aki neki a szerelme, tehát aki a nagy ő az ő számára. És a gondolatai körül járnak, úgy tűnik, hogy nagyon nagy hatással van az ő gondolatvilágára ez a megszűnt kapcsolat, mert itt azért határozottan úgy gondolja, hogy ez egy lezárt kapcsolat, és ezzel összefüggésben vannak neki ellentmondásos gondolatai. De akkor megkérdezzük, hogy a bíró mit jelent itt? A bíró mit jelent itt az ő gondolataiban? A bíró mit jelent itt? Hát kijött az özvegyember, a szerencsétlenség és a remény,
És itt nekem ez azt jelenti, hogy ő akármilyen szerencsétlennek is gondolja a jelenlegi élethelyzetét, ő még reménykedik. Miben reménykedik? Rákérdezünk, hogy miben reménykedik ő még, mi az, amiben reménykedik, és mire vágyik. Egy családra vágyik, mert hogy ugye kijött a vágy, a ház és a gyermek, tehát ő egy családra vágyik, abban reménykedik, hogy mindegy, hogy mi történt, ő neki lesz egy normális családja. Itt a házasságra kérdezek rá, hogy arról mit tudhatunk meg erről a házassággal. Kijött a levél, az utazás, az ajándék és a pénzlapja. Nagyon fontos ebben a kapcsolatban, amiben ő jelenleg van, az, hogy közös múltjuk van, nagyon fontosak az anyagiak, és megint megerősíti nekem azt, hogy ez egy törvényesített kapcsolat valamilyen szinten. Tehát lehet, hogy egy közös tulajdon, hanem házasságról van szó, akkor egy közös tulajdonról van szó, és ez is nagyon sokat jár az ő gondolataiban, hogy erről beszélni kellene. Azt is jelentheti itt a levél, tehát, hogy ha házasságról van szó, akkor pedig a múltról és a vagyonról való kommunikáció az is megfordulhat egyes esetekben a fejében. Jó, hát akkor megnézzük, hogy milyen érzésekkel van ő, amikor ilyen gondolatai vannak, milyen érzései vannak, amikor ezekkel a gondolatokkal küzd. Milyen érzések foglalkoztatják ezt a valaha szeretett személyt, aki lehet férfi és nő is, ez itt most rád bízom, hogy ki ő. Őt milyen érzései vannak? Most benne milyen érzés van? Kijött az ajándék, a váratlan öröm, a gyermek, a tolvaj és a szomorúság, és az jött nekem, hogy ő benne leginkább a nosztalgia van. Nosztalgia arra, hogy mennyire vágyna egy igazi családra, viszont már tudatosult benne, hogy jelenleg erre esélye sincsen, emiatt érzi magát szomorúnak, de sokszor még beleképzeli magát abba az érzésbe, amikor még bízott abban, hogy ő neki lesz normális családja. Ő beleképzeli magát ebbe az egészbe, és akkor megengedi magának, hogy ábrándozzon arról. Ugye az előbb már a gondolataiba is kijött, hogy ő reménykedik egy családban, és megengedi magának itt azt az érzést időnként, hogy ő neki lesz egy teljes élete és egy családja. Viszont azért másrésztről pedig tisztában van vele, hogy ez ebben a pillanatban elúszott, és ez szomorúsággal tölti el. De lássuk, hogy mit tudhatunk meg itt a szomorúságról. Kijött a kevés pénz és az özvegyférfi, hát igen, mindennek a hiányát éli meg, semmiből nem látja úgy, hogy ő jól érezni magát, mindent úgy él meg, hogy ez nem jó, ez nem elég, ez kevés,
van, de ebből nem lehet tovább építkezni. Tehát van ez a házasság, van ez a kapcsolat, de ez éppen semmire sem jó, ebből sosem teljesül az álmom, sosem teljesül a kívánságom, pedig én egy valódi családról álmodok, egy valódi családot szeretnék, és amikor ebbe így belegondol, akkor mély szomorúságot él meg, és akkor még rákérdezünk, hogy mit jelent itt a gyermek. Mire gondol ő? Hát a gyermekre kijött a gondolat és a szerelem. Igen, ebből megint nekem az jön, hogy ez a benne lévő érzések, ami egy családdal kapcsolatos, hogy ő tényleg egy gyermeket, hát lehet, hogy nem egyet, hanem többet, de gyermeket szeretne, és nagyon sokat gondolkodik ezen. Úgyhogy az érzéseiben ez most nagyon domináns, hogy ő mire vágyott, hogy milyen reményei, vágyai voltak itt a múltban, a családdal, hogy milyen szépen eléldegelünk a mi kis, én a kis asszonykámmal, a gyerekeimmel, és valószínűleg egy jó ideig ezzel az álmával el is volt, de most úgy érzem, minthogyha kezdene lehullani, ugye kétszer is megjelent már a bíró, hogy kezdene lehullani ez az álca, amit ő magára vett, hogy hát jól vagyunk mi azért, mert most már kezdi látni azt, hogy és ez elszomorítja, hogy nem mennek jól a dolgok, és nem látja már az esélyét annak, hogy az ő álma teljesüljön. Illetve az is jön, hogy lehetséges, hogy arra is ráébredt, hogy például a családhoz nem elég a ház és a gyermek, ahhoz valami más is kell. És itt a gondolataiban a szerelem lapjával ez a más az érzelmek megnyilvánulása az, ami kell, hogy valaki, vagyis hogy egy embercsoport, mondjuk felnőtt és gyerekek, azok családot alkossanak, ott más is kell. És nem csak a gyereket kell szeretni, hanem egymást is, mert ha nem szeretik egymást, akkor a gyerekek azok nem elégségesek ahhoz, hogy családnak nevezzük. Ez látszott az ő érzelmeiből, meg a gondolataiból is. De most akkor lássuk, hogy vajon te, aki nézed ezt a videót, vajon te eszébe jutsz ennek a személynek, jó? Tehát megkérdezzük, hogy ez a valaha szeretett személynek a kérdező, vagy a videó néző eszébe jut-e, és ha igen, mit gondol róla? Milyen gondolatai vannak a nézővel kapcsolatosan ennek a személynek? Milyen gondolatai vannak? Az ott duplán jött ki a kezembe maradt, vagyis hát úgy éreztem, hogy egy, de aztán kettő lett, mire odaértünk. Szóval kijött a ház, a szerelmes nő, a váratlan öröm, a szerencse, a bosszúság és az üzenet. És hát veled kapcsolatos gondolatait kérdeztem, és ez nagyon érdekes, mert mindjárt úgy jelensz meg az ő gondolataiban, mint az a valaki, aki az ő életének a legnagyobb nője, vagy
tehát mindegy, ahogyan te vagy ebben a helyzetben. Tehát a legnagyobb, a legszeretettebb, a leg, az az a társ, az a pár, akitől ő jobbat, szebbet, okosabbat sem tud képzelni, aki maga jelenti neki az otthont, a nyugalmat, a békességet, a pihenést, a megnyugvást és a szerelmet, és mindent, ami jó csak ezen a földön elképzelhető. És ha rád gondol, akkor abban reménykedik, olyan gondolatai vannak, hogy bárcsak történne valami hirtelen jó dolog, bárcsak a sors, a szerencse mellém szegődne, és valami szuper jó dolog történne, ugyanakkor ezzel egy időben megjelenik benne a vita is, tehát veszekedés is, magával vitatkozik, mert hogy lehetséges, hogy ő volt az, aki addig intézte a kapcsolatotokat, hogy megszakadt, vagy ő szakította meg, és ez például okozhat számára konfliktust, és a veled való, ha rád gondol, akkor arra gondol, hogy de jó lenne, vagy de jó volt beszélgetni veled. No, lássuk akkor, mit tudhatunk meg itt a szerelmes nőről még pluszban, ha már rád gondol, az te szerelmes nőre. Hoppá! Kijött rá az állandóság és a hűség, és azt gondolja, hogy te vagy neki az isteni társa, te vagy neki az, akit mellé rendeltek, és ő emellett kitart, ez a gondolat számára nagyon is maradandó, ő ezzel nem is akar változtatni. De akkor itt a bosszúságra kérnék szépen, hogy akkor mi történt itt, vagy mit lehet erről tudni. Hát igen. Hova? Hát kijött rá az ajándék, a kevés pénz, az utazás, a hamisság és a szerelem. És azt gondolom, hogy itt olyasmi történhetett, amit az előbb mondtam, hogy ő benne sok minden feljön, és sokszor ostorozza magát, amiatt, ami a múltban történt, mert egy ajándék voltál az ő életében, ami kiüresedett, legalábbis akkor úgy gondolta, és emiatt, vagy azért üresedett ki, mert azt gondolta, hogy ez nem szerelem, ez semmi. De tulajdonképpen úgy látom, hogy ő rájött, hogy ez mind hazugság volt, vagyis amivel ő akkor magát áltatta, az mind hazugság volt, és nem az volt az igaz, hogy ez nem szerelem, hogy ez nem ajándék, vagy nem ez az ajándék, hanem valami más. És akkor itt az üzenetre kérnék szépen még. És kijött rá a tolvaj, a levél, a féltékenység és az özvegyasszony, és leginkább az ostorozás azzal van, az önostorozás, azzal kapcsolatban van, ugye mondtam, hogy ő fél, hogy már nem fogtok beszélni, fél attól, hogy a kommunikáció, ami köztetek van, az már nem fog helyreállni,
úgy legalábbis nem, ahogy régen volt, vagy ahogy ő szeretné, és hát emiatt vannak neki problémái, úgy tűnik nekem. De meglátjuk, hogy akkor mit érez irántad, bár itt kijött minden, tehát a szerelem, a szerelmes nő érzelmekre vonatkozóan, de megkérdezzük, hogy mit érez irántad, amikor rád gondol, mi az, amit ő érez irántad. Ez a valaha szeretett személy a néző iránt mit érez? Mit érez ő irántad? Mit érez ez a személy irántad? Hát kijött a tolvaj, az utazás, a szerelmes nő, a vágy és a szerencse. Hát egy olyan ember, aki meglopottnak, kihasználtnak, mindenki által lenézetnek, kisebbrendűségi érzéssel küzdőnek, aki semminek tartja magát, egy olyan ember úgy gondolja, hogy te vagy neki a világ közepe, a minden. Középen ott vagy, mint szerelmes nő, vágyik rád, te jelented számára az isteni csodát a szerencsével, ezt a minden, ami jó e földön, azt te testesíted meg a számára. Ezek a lapok alapján legalábbis ő így érzi magát, amikor rád gondol, tehát a nincstelen senkiből te adod neki, vagy a nincstelen senkinek, te mint egy fénysugár adod az éltető energiát. De lássuk, hogy mit jelent itt az utazás. Kijött rá a lelkész, a gondolat és a gyermek. És ez a feléd való közeledés, vagy az, hogy téged ilyennek lát, ez egy teljesen új gondolat a fejében, ez egy teljesen új meglátás. Valahol mélyen belegondolt ezekbe a ti kapcsolatotokba, és valahol mélyen magában ráébredt ezekre a dolgokra, hogy mit is jelentettél, és jelentesz neki még mind a mai napig, hogy amit mondtam, tehát a világ közepe vagy a számára minden szempontból, testileg és érzelmek szempontjából is, és akkor a vágyakozásra is kérnek szépen, hogy mire vágyik ez a férfi, vagy hát ez az ember. Kijött rá a féltékenység, az özvegy férfi, és a szomorúság, és ez alapján a vágyai tulajdonképpen az, hogy alaptalanok legyenek azok a félelmei, hogy ő neki egyedül kell, magányosan kell lennie, nélküled. Ez a vágya, hogy ezek alaptalan félelmek legyenek. És a szerencsére kérnék szépen még, hogy mit jelent az ő veled kapcsolatos érzéseinél, hát a ház és a pénz jött ki. Tehát ő nagyon szerencsésnek érezné magát, hogyha ez így veled
stabilizálódhatna, vagy újra kezdhetnétek, és ezt együtt élnétek meg. Ez számára egy nagyon, nagyon stabil, nagyon-nagyon pozitív dolgot jelentene. Tényleg olyan lenne, mint az élet ajándéka, mint a sors oda adná neki a legnagyobb szerencsét, a lottó nyereményt, ami csak létezik. Jó, hát én szerintem ezek nagyon-nagyon szépek, ahogyan ő rád gondol, bár jelenlegi élethelyzete alapján nem tudom, hogy mire számíthatsz, de megkérdezzük, hogy veled kapcsolatosan a következő 1-2 hétben ez a valaha szeretett személyed veled kapcsolatban tervez-e valamit, mit tervez, mit szeretne, mit fog tenni. Jó, tehát ez a valaha szeretett személy a néző felé milyen lépéseket tesz? Mi az, amit tenni fog a következő 1-2 hétben? Mire számíthat a néző ettől a személytől a következő 1-2 hétben? Mire számíthat? Mire számíthat ő? Itt kijött a váratlan öröm, a katonatiszt, az ajándék, a betegség és az üzenet, ami azt jelenti, hogy lehetséges, hogy lesz kommunikáció köztetek, lehetséges, hogy a távolság, ami jelenleg van, az abban valami fordulat következik be, és vagy egy kisebb ajándékkal fog kedveskedni, vagy tényleg valami kommunikációval, ami hát olyan lesz neked mondjuk, mint egy meglepetés, ajándék, de tényleg nem gondolnám, hogy itt túl nagy dologra kell számítani, de rákérdezünk, hogy mi az a katonatiszt itten, mi az, amit az ő részéről lehet a következő 1-2 hétben számítani. Hát kijött a veszteség, a bíró és az örvendezés. Igen, erre gondoltam én is, hogy itt nem látok túl nagy esélyt arra, hogy itt valóban összejön ez a találkozás, mondjuk, mert itt a veszteségbíró örvendezéssel inkább azt gondolom, hogy lebeszéli magát arról, hogy ti találkozzatok. És a betegségre milyen információt kapunk? A betegségre hát kijött a gyermek, a házasság, az özvegy férfi, és ahol ugye itt valóban gyermekekkel lévő házasságról van szó, akkor az továbbra is akadályozó tényezőként fog itt lenni, és ő továbbra is ebben a magányosságban fogja élni az életét, abban a tekintetben semmi extrára, semmi nagy változásra nem lehet számítani, akkor még megkérdezzük ezt az üzenetet, hogy most lesz-e, vagy nem lesz, vagy mire lehet számítani, tehát fogtok-e beszélni mondjuk. Hát kijött a lelkész és a ház, és egyes esetekben lehetséges, hogy ti valamilyen nem földi síkon fogtok egymással kommunikálni. Itt most a lelkeknek a beszélgetését érzékelem, így a házzal, hogy
Egyesek közületek, egyesek lehetséges, hogy olyan kapcsolatban vannak ezzel a személlyel, akivel más dimenziókban ők kommunikálnak, például álmotokban, vagy telepatikusan, vagy energiaszinten, tehát, hogy érzékelitek az ő hangulatváltozását, az ő fájdalmát például. Szóval valamilyen más dimenzióbeli kommunikációt érzékelek itt. Nem gondolom, hogy itt ebben a fizikai síkban, tehát hogy a tényleges találkozásra, tényleges beszélgetésre sor kerülne. Nagyon kevés esetben talán internetes kommunikációra, vagy legfeljebb telefonos beszélgetésre, de tényleg az nagyon-nagyon kevés, akinél erről szó lehet. Mondom, sokkal inkább az a valószínűbb, hogy valamilyen más módon ti találkoztok. És ha ez így történik, vagy ha nem, akkor is köszönöm, hogyha megírod, hogy mit gondolsz, vagy hogyan érint benneteket. Köszönöm, hogyha megosztjátok ezt a videót, ha lájkolsz, ha feliratkozol, és ha bármilyen kérdésed van, vagy bármiben segítséget kérnél, akkor a leírásban, a komment szekció alatt ott megtaláljátok az elérhetőségemet, és én kívánom, hogy mindannyiótoknak a lehető legjobban alakuljanak a dolgok, úgy, ahogyan az mindenkinek a legjobb. Köszönöm, hogy meghallgattál. Minden jót, sziasztok!